Behúzom ótáját, megment a gitárjon már, egész ilyen bulfölját. Énekelj! Előköléjó, hétnéjön, előköléjó. Előköléjó, hétnéjön. Ne ide nézzél! A Dani, na meg a Krisztián, na meg a Dávid, aki most húzza, és mi vagyunk a veszélyi pulyákok. Pulyákok. És mi vagyunk kéten a nagy csávoknak körül. Előköléjó, hé, hé, aló, előköléjó, áram, áram, előköléjó, hé, hé, aló, előköléjó, körül. Gyerünk a Gyuri melvadra, a Krisztián húzza a ótáját, a mellentő a gitárja. Másod! Hosszú fekete haj. Hosszú fekete haj, sokáig ez a csaj, újságos a gizda, Tudom, mint anyám. a Róméo megfújta. Sokáig ez a csaj, nem akarok ránézni, újságos a gizda, a Róméo megfújta. Olyan beváros a barátom, olyan sokat sem a barátom. De ne a kezed tedd fel! Olyan beváros a csávok, minden sajnálatcsó. Nem akarok énekelni. Énekelj! Nem, Jó, akkor énekelj te, Robika! nem. Nem énekeljél már. Én nem éneklek! Akkor felveszlek. Nem kell, én nem éneklek. Énekeljél. Nem énekeljél. Nem akarok énekelni. Azért, mert nem tud zenét. Nem tudok zenét sem. Én tudok, megpróbálom. Jaj, de jó! Jaj, de finom! Jaj, de jó, Jaj, de finom! lesz ugye hurka Ja, az asztalon! No! Jaj, de jó! Jaj, de finom! Lesz ugye munka az asztalon! Elfogyott a bor, vagy mit tudom én, mi? Álma meg kell, Szárnyban! hogy megházasodtam. A legénységnek játszva borítottam. Elragyog még a mozgályon, hajnalban. Csak a kérdéig tőlem nem utol.
Énekelem.